Szorulunk az anyjától, nem lesz rendes a dolog. Ez egy agresszív visszanéz. De én olyan kíváncsi vagyok, én szeretek alánézni itt a dolgoknak, és így... Lehet, hogy Pest fele indulunk haza. Jó sokáig tart. Jaj, Istenem! Jaj, Kriszti, nem jól mutattad! Sajnos szegény versenyzők kizártak a futamból. Pont nem jól mutattad. Indulóként a midik között. Csak Csatlós Petra, Kovács Borbála és Anna Zilava készülődik.